Hölgyek és urak, kedves vendégeink! Örömmel jelentem be önöknek városunk polgármesteri dr. Áldozó Tamás urat, akit tisztelettel felkérek, hogy köszöntse a Kórus találkozókat. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, Grófné, Gróf úr! Engedjék meg, hogy valamennyi vendégünket nagy tisztelettel köszöntsem itt az Eszterházi kastély udvarán, és azt is hoztam meg önökkel rögtön két olyan gondolatot, ami üszön állat addig, amíg önöket hallgattam. Egyrészt az, hogy annak idején a méltóságos grófoknak is itt lehetett akkor élménybe részük, hogy innen az erkéről ennyi csodaszépen éneklő urat és hölgyet hallhattak. Másrészt pedig azt, hogy eddig a legnagyobb komolyzenei rendezvény ebben az udvarban a Wagner filmsorozat egyik részének a forgatása volt, de azt gondolom, hogy az a nevezetes filmforgatás innentől kezdve már csak a dobogó második helyére szorulnak. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, szeretném még egyszer köszönteni önöket, szeretném megköszönni azt, hogy eljöttek Pápára, azt, hogy énekeltek nekünk pápaiaknak is iskolák órájában, templomokban. Szeretném hinni azt, hogy önök jól érzik itt magukat, hogy szép órákat töltenek, hogy sokáig maradnak, és olyan emlékeket gyűjtenek, amelyekkel gazdagodva szívesen fognak majd visszatérni jövőre is hozzánk. Visszajönnek jövőre hozzánk, mert hívjuk önöket, visszajönnek, hogy megnézzék azt, hogy tovább szépült a város és elkészült a főterünk. Aztán majd, ha 2 év múlva is elkezdünk visszajönni, akkor pedig megláthatják azt, hogy ez ma még a rómaiban is impozáns kastély, milyen tud lenni akkor, amikor újjászületik. Egy szóval várjuk vissza valamennyiünket. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, még egy dolgot feltétlenül meg kell tennem. Szeretném megköszönni mindenkinek a munkáját, aki ennek a kórus találkozónak a megszervezésében részt vett. Szeretném elsősorban is megköszönni azoknak a pápaiaknak a munkáját, akik dolgoztak, és első helyen szeretném megköszönni Schmidt Dezsőné Erzsinek azt, hogy kitalálta, hogy elkötelezetten hitt benne, és hogy rengeteget dolgozott azért, hogy ma valamennyien itt kiválóan érezhessük magunkat. Köszönjük szépen! Én most ezt a köszönetemet egy csokor világra is ki fogom majd fejezni, de még logisztikai nehézséget okoz, hogy ezt most megtegyem, hogy higgyék el, hogy minden levegyek ezt a virágcsokrot, az Erzsének oda fogom adni a kezében. És még egyszer köszönöm szépen, és jó szórakozást, kellemes pápi időtöltést kívánok valamennyieknek. Köszönjük szépen a polgármester szavait, és most akkor estünk zárásaként következik egy újabb, csodás dal, Georg Friedrich Händel, a Júdás Makarios című művéből. Köszönjük szépen! Úgy látszik, hogy a múltmunkat tartásban előfordulnak imádják. Ezt teszik igazán emberni, valamint a polgármesteri szavait igen csatlakozni, hogy elhűtölnek minket. Énekeljenek és sokat, és hogy az igazán szép irányítást kaptam tisztelettel felkérem Rezsényán hasonlóan.
Hölgyek és urak, kedves vendégek! Még egyszer nagyon köszönjük, hogy elfogadták meghívásunkat, pápáras ellátogattak hozzánk. Ne felejtsék polgármester úr szavait, visszavárjuk Önöket nagy szeretettel. Isten áldja.